Sziasztok, Pintér Zsolt vagyok az NPRM Pintyő csatornától, és megnézzük ma az újabb tagját az Adobe Firefly-nak, hiszen bővült a lista, hogy mire lehet használni. Ugye eddig kipróbáltuk már az előző videóban a text-to-image-et, azaz ugye szöveges promptból hogyan készít képet, a texteffektet, amikor beírunk egy szöveget, megmondjuk, hogy hogyan nézzen ki az a szöveg, milyen textúra legyen rajta, és átalakítja a szövegünket. És most megjelent egy új funkció, én nem emlékszem amúgy, hogy ez az induláskor lett volna, és be lett volna harangozva, hogy majd egyszer lesz. Ez a vektoros rajzok átszínezése. Ugye amik még itt vannak, és majd reméljük a közeljövőben megjelennek, azok egy kicsit izgalmasabbak, ugye az inpaintinggel tudunk egy képrészletet átalakítani, egy szöveges promptot megadunk, és mást rajzol a helyére, vagy éppen letöröl. A personalized result-tal azzal ugye be lehetne tanítani egy saját modellt, a text-to-vektorral szövegből vektoros rajzot tudunk készíteni, itt szövegből mintázatot, 3D képet ellátni textúrával, ki tudjuk bővíteni a képünket az X-Image-nél, brush-t tudunk készíteni, erre sem emlékszem, ez újnak tűnik, sketch to image, tehát egy ceruzarajzból készítünk egy képet, illetve template készítés. Ezek mindegyike nagyon város, de most megjelent egy ilyen, a vektoros rajzok átszínezése. Nézzük meg, hogy mit lehet benne tenni. Ugye egy SVG fájlt vár el tőlünk, ugye egy file, az egy vektoros file formátum, én lementettem direkt pár SVG fájlt, hogy ki tudjuk próbálni, lássuk is, mondjuk, ez jó lesz, karácsonyi angyal, ide behúzzuk, és itt meg kellene mondani neki, hogy milyen szín palettát szeretnénk, amivel átalakítja ezt a vektoros képet. Mondjuk legyen vízkék. Meg kéne tanulni írni. Jó. Hát is alakította. Ugye itt a jobb felső sarokban látjátok, ez volt az eredeti, ugye egy piros ruhába öltözött kis angyalka, és létrehozta ugyanúgy ezt a vektoros képet, csak most már átszínezve, és ilyen vízszerű színeket használva a palettáról, itt látni, hogy mik a fő színek, amiket használt, ugye ezeket lehetne véletlenszerűen átalakítani. Hogyha letöltjük, akkor, mint látjátok, egy SVG fájlt tölt le ugyanúgy, tehát megmarad a vektoros file formátum, ezt nem bántja, és ugyanúgy tudjuk később használni ezt az SVG fájlt, mint ahogy eddig, csak most már átszínezve. Mit lehet itt még tenni? Ugye ide újra fel lehetne tölteni egy másik SVG fájlt, illetve itt vannak ilyen példapromptok, hogy mégis mire gondolnak, amikor megadunk itt alul ugye egy színpalettát, például sárga tengeralattjáró, vagy sötétkék, vagy ilyen nyári színek, vagy a levendula színek, ilyeneket lehet, vagy sushi, ezeket lehetne használni, és megpróbálja ezt a megadott szöveget követve átszínezni a vektoros grafikáinkat. Mi van itt még? A Harmony-nál megtaláljuk azt, hogy a színpalettával játszik. Lássuk, hogy mik vannak itt. A complementary, ugye az azt jelenti, hogy a komplementer színeket használ, amikor generál. Ugye a komplementer színek azok, amik a színkörön egymással szemben helyezkednek el. Azért hívjuk amúgy kiegészítő színeknek őket, mert ha megnézzük, minden esetben megvan ezekben az összes alapszín. Tehát például itt van a színkörünk, ugye a sárgának a komplementer szín az a lila, tehát ami ugye szembe van vele a színkörön, és ugye alapszín a sárga, a lila pedig a kékből és a pirosból keverhető ki, tehát az a másik két alapszín, ezért mondjuk azt, hogy ugye megvan mind a három alapszínünk ennél. Ugye itt nagyon erős a kontraszt a színek között a komplementernél, tehát
figyeljünk arra, hogy hogyan használjuk. Természetesen valamelyik színt szeretnénk, azt lecserélhetjük egy kicsit neutrálisabb árnyalatra, hogy kiegyensúlyozzuk ezt a hatalmas kontrasztot. Lássuk, hogy mi történik. És látjuk is, hogy itt a sárgához a lilát választja. Megnézzük, sárgához a lila, tehát a komplementer színét választotta ki. Itt ilyen barnás, világos kékes, világos kék barnás, tehát ez is a komplementer szín, látható a színköröm. A következő, ez az analóg. A színkörön egymás mellett elhelyezkedő 3-4-5 színből álló csoportot nevezünk analóg színeknek. Van egy domináns, egy alátámasztó, és az első kettőnek a keveréke, vagy egy belőlük kiemelkedő szín alkotja a következő színt. Ez például megfigyelte a természetben is egy színátmenetes virág esetén, ez az analóg színösszállítás. Azért látjátok, hogy nagyon hasonlóak a színek, ugye a színkörön ezek egymás mellett vannak. Mi van még? A triád. Ez a triád színséma esetén a színkörre ráhelyezünk egy egyenlő oldalú háromszöget, és így találjuk meg az egymáshoz illő árnyalatokat. Az elsődleges színek a vörös, a kék és a sárga, például ugye ez is triádszerűen helyezkedik el, ha megnézitek, sárga, kék, piros, ez egy háromszög alapján helyezkedik el, tehát ha elforgatnánk mondjuk a háromszöget, akkor ugyanígy lenne a narancs, lila és a zöld szín is ez alapján, a háromszög alapján helyezkedne el. Itt is erős kontraszt van a színek között, mint a komplementernél. Mi van még? A split complementary, ez az osztott komplementer színséma. Hasonló, mint a sima komplementer, azonban az osztott verzióban nem a domináns színnel szemben lévő árnyalatot választjuk, hanem annak a két közvetlen szomszédját. Tehát ilyen egyenlő szárú háromszöget alkotnak a színkörön a választott színeink. És még ami maradt, a square, azt most nem tudom, de szerintem valószínűleg a triádhoz hasonló, csak ez négyzetesen elhelyezkedő színekről beszélünk. És látjátok, amit kiválasztjuk a harmóniát, azonnal legenerálja az új beállítások alapján a képeket, vagy megadhatunk, megint új színeket is megadhatunk. És itt lehet használni ezt a dolgot.